Sziasztok, én Ákos vagyok, ez pedig itt a vegánblog.hu. Közeledünk a november végéhez, a multik már elkezdték a harácsonyt, és ilyenkor minden nap fekete péntekre esik. Szerintem jár nekünk most egy kis desszert, hiszen ma azt fogunk készíteni. Na nyugi, nem lesz macerás, mint a pók íris diagnosztikája, és szerintem érdemes megcsinálnotok, mert akkor kész lesz. Na, és a könyvünk, méghozzá az új könyvünk már a célegyenesbe érkezett. Köszönjük szépen az eddigi megrendeléseket, és várjuk szeretettel a továbbiakat. Bemutatom az eddigieket is, tudjátok, sok-sok finom és egyszerűen elkészíthető vegán étel. Maradjatok velünk, mindjárt kezdünk! YouTube-on a vegán blog felirat alatt, ahol az a menüsor van, amiben a megosztás is van, egyébként egy picit balra elhúzzátok, ott van egy köszönet gomb, azt megnyomva szintén tudtok bennünket támogatni, előre is köszönjük! És már itt is vagyunk, mai desszertünk egyébként tiramisszú lesz, amiben nem lesz se édesítőszer, se cukor, és ráadásul gluténmentes is lesz. Nagyon gyorsan el fogunk vele készülni, de azért némi előkészületet igényel, tehát több mint egy egyészakás kaland, azt majd elmagyarázom, hogy miért, és egyébként még a sütőt se kell bekapcsolnunk, úgyhogy tényleg ez egy szuper recept szerintem. Nézzük a néhány hozzávalót. Az összes alapanyag és a felhasználandó mennyiségek a videó alatti leírásban is megtalálhatóak. Tudjátok, a tiramisszú azért általában piskótából és némi krémből áll. Hát nem tudom, mit láttok, én viszont már látom lelki szemeimmel, hogy ez itt a piskóta, ez meg így körülbelül a krém. Egy ilyen zappe helyes piskóta utánzatunk lesz, ami egyébként diétásabb is, ezt csak így halkan megsugom. Na kezdjük akkor a zappe helyel, amit láthattok itt, kávé, rumaroma, vanília kivonat, növényi tej és chia mag. Ez pedig a házi datója pasztánk, ugye ez datója leturmixolva egy kis vízzel, ez a téné édesítőnk, ő mind a két csapatban játszani fog egy picit, és akkor a krémről is beszéljünk, itt kakaópor, vanília kivonat, és biofermentált növényi joghurtra lesz szükségünk, és szükségünk lesz még szafi termékekre is, mi ezeket használjuk, nagyon szeretjük őket, próbáljátok ki ti is. Kezdjük a munkát a piskóta elkészítésével. Nagyon egyszerű dolgunk lesz, igazából a folyékony elemeket fogjuk először összekeverni. Láthatjátok, a datójapasztát már beletettem ebbe a kis edénybe. Szóval a folyékony után pedig a szárazakat tesszük hozzá, és újra jó alaposan átkeverjük, aztán lefedjük, és betesszük a hűtőbe, és hagyjuk egy éjszakát pihenni. Na, de most már ne csak magyarázzak, csináljak is valamit. Még mielőtt a hűtőbe tennénk a leendő tiramisszú piskótánkat, érdemes megkóstolni, hogy biztosan elég édes-e. Én azt gondolom, hogy a miénk a istani. És még egy nagyon fontos dolog, ne ijedjetek meg, ilyenkor nagyon folyékony állagúnak tűnik, de majd a chia mag és az appahely be fogja szívni a nedvességet, és tökéletes piskótánk lesz. Szóval fedő rá, és irány a hűtő. Láthatjátok, nálunk nagyon gyorsan pörögnek az események, már itt van az elkészült piskótánk, mi már betettünk egy másik adagot az előző este, egyébként talán azt is elleshetitek, hogy jóval szárazabb már az állaga, úgyhogy tökéletes lesz. Nincs más hátra, mint a krémet is csináljuk meg, illetve készítsük el, nagyon egyszerű, hozzáadjuk az édesítőt, illetve a vanília kivonatot, és jó alaposan elkeverjük. Amint láthatjátok, ez az ötös érdemjegyű vizsga munka, ezt a Dóri készítette, de én is meg fogok próbálkozni ezzel a komoly feladattal, ami nem más, mint a rétegek elkészítése. Jó, amint látjátok, két piskóta és két krém réteget lenne ildomos képeznem. Hát most gyengébb idegzetűek, hívjanak még be valakit a szobába, mert valahogy ez meg fog történni. Hát, imádkozzatok értem, szerintem szép lesz. És már csak a díszítés hiányzik róla, szórjuk be egy kis kakaóporral, látjátok, egy szűrő kell hozzá, vagy harisnya, vagy akármi, és egy kis kézügyesség, ami nekem van. Egyébként egy ilyen Dóri áki szívet akartam ide rátenni, és azt adta volna ki a forma, de a feleségem nem engedte. Kérdezte, hogy ki az a Dóri. Szerintem egész jó. Nem baj, ha mellé megy, mert most mindent az esztétikumért. Csodás.
Szerintem egész szép lett az enyém is, mondjuk egy kicsit olyan a piskótán, mintha színusz hullámok lennének, de legalábbis, mintha áramütés alatt csináltam volna. A lényeg az, hogy közeledünk műsorunk végéhez, ideje játszanunk egy picit. Kinézi a videó végét, játékunk következik, a mai kód pedig a következő. Mi a megharapott csótány? Hát ízleltlábú, ez a mai kódunk. Íme mai munkánk gyümölcse, én azt gondolom nincs szégyenkezni valónk, szerintem sokkal egészségesebb egyébként, mint az eredeti verzió, és egyébként vendégváráskor is nyugodtan dicsekedhetünk, ezzel szerintem a siker garantált lesz, és az se baj, ha nem hívunk vendégeket, mert akkor mi fogjuk megenni az összeset, szóval mindenképp próbáljátok ki, én is mindjárt megkóstolom. Én köszönöm szépen a mai figyelmeteket is, kérem szépen a csengettyűt bejelölni az értesítésekhez, és a videó alá köszönömöt, illetve a kódot. Na. Nézzük ezt a tiramisszút.